A mai adásban arra fogjuk keresni a választ, hogy ha háború lenne, akkor mit kéne kezdenünk a befektetésünkkel. Kezdünk. Bármilyen kijelentés, információ a beszélgető felek személyes véleményét tükrözi, ami nem minősül ajánlatnak és befektetési tanácsnak, így nem alkalmas befektetési döntés meghozatalára. Pénzbeszél podcast, Tátrai Csaba, Horváth Attila, Magyar Zoltán in the house. Egyáltalán kell-e tartani háborútól? Ez a felütő kérdésem. Alapból mindig érdemes tartani a háborútól, mert már csak a háborúnak a természetéből adódóan is bármikor bekövetkezhet, nem szokták előre bejelenteni, vagy hogyha éppen bejelenti az ellenség, akkor ez nem annyira a támadófél elnapolja, mint arra 2 évvel ezelőtt láttunk példát. De alapból szerintem erre mindig érdemes készülni, hogyha valaki elég hosszú ideig van a tőkepiacokon befektetőként. Ez az ideális eset, akkor előbb vagy utóbb találkozni fog egy háborúval a befektetése, és jó, hogyha ezt látja, hogy milyen hatásai lehetnek. Milyen hatásai lehetnek, hogy általában a piacokon hogyan jelenik meg egy háborús esemény? Hát az első az mindenképpen egy természetes reakciónak köszönhető, ez a pánik. A pánik esetében az emberek kivonják a meglévő befektetéseikből a pénzüket, vagy átcsoportosítják. Erre egyébként majd hamarosan mondok adatokat, hogy ugye 2022. február 24-e utáni támadásban mi történt az európai piacon és a magyar piacon, és ennek mondjuk milyen befektetői kör volt kifejezetten a kárvallottja. De visszakanyarodva, alapvetően ezért mindig azt kommunikáljuk az ügyfeleknek, a széles diversifikációt, tehát hogy több területet, több szegmest felölelő portfóliót alakítsunk ki. Ezzel nem csak elkerülve azt, hogy az egységnyi kockázat az túlságosan magas lesz. Zárójelben megjegyezném, hogyha valaki aggódik, hogy az orosz-ukrán háború az átterjed Magyarországra és eszkalálódik, és túlságosan koncentráltak a befektetései, tehát van 1 vagy 2 befektetési ingatlana, meg magyar állampapírja, akkor ne tegye azt, hogy a következő összegeket is ezekbe az eszközökbe rakja, hiszen ez mind Magyarországra mutat. Ne vegyen múlt épít. Igen. Többek között nyilván a magyar ingatlanpiac az rendkívül sérülékeny, amúgy is ciklikus, és a magyar állampapír, meg hát természetesen ugye önmagában egy eszköznek kiváló, de az nem kell, hogy egy portfóliónak több 10%-át lefedje kitettségben, mert komoly hozamokról, nemzetközi hozamokról maradnánk le. Tehát igen, tehát a túl nagy kockázat egy adott eszközosztályban, vagy egy országra koncentráltan, az nagy veszély lehet, ennek ellenszere a diversifikáció. Igen, hogyha nézzünk ilyen történelmi adatokat, hogy általában hogyan hatott a háború a befektetési piacra, akkor például azt lehetett látni, hogy az amerikai részvénypiacot nézzük, akkor már itt az elmúlt 100 évben azért elég sok háború történt. Mondok egy nagyon vadat, második világháború. Második világháború alatt az S&P 500-nak a mélypontja az 1942-ben volt, tehát nem a háborúnak a végén, hanem valahol itt az elejé közepén, és igazából onnantól emelkedett a tőzsde. Tehát háború, itt telnek az évek úgy, hogy a legvadabb háborús konfliktus zajlik, és emelkedik a piac. Azért ebből gondolhatjuk azt, hogy már levonhatjuk azt a következtetést, hogy nem feltétlenül mozog egyszerre a háborús félelem, meg a háborúval kapcsolatos alapvető emberi gondolatok a tőkepiacoknak az eredményével, attól még simán érhetnek új csúcsot a piacok. Egyébként ezt lehetett látni igazából az összes háborúnál lehetett látni, hogy attól még, hogy kitört a háború, attól még ugyanúgy lehet emelkedés. Egyébként pont az orosz-ukrán konfliktusnál is az történt, hogy onnantól még ugyanúgy volt emelkedés, hogy nyilván utána beszakadt a piac, de ennek más okai is voltak, de hogy igazából február végétől még volt azért bőven emelkedés az amerikai piacban. Tehát nem lehet azt mondani, hogy jön a háború, és akkor onnantól így kapát-kaszát eldob az összes befektető. Nyilván egy pánik hangulat lemehet a piacon, tehát ez rövid távon igazából minden alkalommal így megjelenhet, amikor elöntik a sajtót a rossz hírek, akkor az a zsigeri reakció, hogy eladni. A Covid-nál is ez volt azonnali pánikreakció, gyors esések, aztán pedig visszatápászkodás. Igen, tehát ez valahol egy tök normális, hogy rövid távon igazából ilyen teljesen, hát valahol azt mondom, hogy ez irracionális, az, hogy
igazából nem tudjuk még, hogy pontosan mi történik, és pont ezért történnek ezek az erős eladások, mert még nem tudjuk azt, hogy ennek mi lesz a következmény, nem tudjuk, hogy mikor lesz vége, nem tudjuk azt, hogy mennyire lesz erőteljes. És ilyenkor a legtöbb befektető, nem a legtöbb, hanem egy jelentős része a befektetőknek azt a reakciót választja, hogy inkább gyorsan kiugrok, és akkor majd először megnézem, hogy mi történik. Igen, mert hogyha most kiugrok nem tudom, az 5.-10. napnál, akkor lehet, hogy a következő pár évnyi eséstől meg tudok szabadulni. Egyébként a gyakorlat az, hogy ők általában rosszabbul szoktak járni, tehát nagyon nehéz így belülni az, hogy mikor érdemes eladni, aztán mikor nehéz visszaszállni, főleg az utóbbit nagyon nehéz így eltalálni, és hát ez a gyakorlati tapasztalat, hogy ők nem feltétlenül szoktak így jobban kijönni. Itt is igaz az, hogy gyakran az a legjobb, ha nem csinálunk semmit. Gyakran mindig. Igen, meg szóval azért a háborúknak is vannak nyertesei, ez elég furán hangzik ezt így Abszolút vannak, persze. kimondani, de ugye a befektetési piacon is, most csak gondolunk itt az orosz-ukrán háborúra, de mondhatnám például az öböl háborút is, ahol ugye felrobbant az olaj árfolyama. Ugye itt is az történt, hogy ugye a gáznak az árfolyama az egekbe szökött, de még az olajnak is emelkedett az ára. Úgyhogy igazából nem lehet azt mondani, hogy ez ilyen tök fekete-fehér lenne, hogyha háború, akkor mindennek esik az ára. Vannak olyan eszközök, amiknél az a tapasztalat, hogy többségében inkább a nyertesei, például a nyersanyagok ilyenek, vannak olyan eszközök, aminél azt lehet látni, hogy nem feltétlenül van rá hatással a befektetéseknek. Ez egyébként valahogy ilyen tök logikus dolog, hogyha belegondolsz abba, hogy nem tudom, Amerikában vajon a kis befektetőknek, nem tudom, New Yorkban, az ő életükben, meg az ő döntéseikben van-e hatása annak, hogy akár annak, hogy mondjuk az orosz-ukrán háború kitört. Nem tudom, mondjuk egy amerikai közművállalatot ez fog-e érinteni. Nem tudom, a Google-nek befolyásolja ez érdemben a bevételeit. Kevesebb Coca-Colát fognak eladni. Annyival kevesebbet, hogy amiatt tényleg össze kell, hogy omoljon az árfolyam. Ez mindig egy több tényezős dolog. Igazából nem kizárólag a háború az, ami dönt a befektetési piacoknak az eredményét tekintve. Ha már nyersanyag, akkor visszaugranék arra a pontra, hogy itt van konkrét adat, hogy az 5 legnagyobb olajipari cégnek a nyeresége 2 év alatt több mint $200 milliárd lett. És hát természetesen ezzel párhuzamosan ugye nem csak a nyersanyagok árai hogy többnyire emelkedtek, hanem mellette az élelmiszer árak is tudtak emelkedni többek között, és a szállítmányozásé is. Tehát ez mind az orosz-ukrán háborúnak a számlájára írható. De visszakanyarodnék egyébként, mert szerintem a hallgatókat még inkább az érdekli, hogy Magyarországon mi történt. És megnéztem itt korabeli cikkeket, hát annyira korabeli 2 évvel ezelőtti cikkeket, ugye? Komoly kutatás volt a amikor még a barlangra volt felvésve. Még a 22-es esztendőben. A 22-es esztendőben, igen, Krisztus után. Tehát, hogy gyakorlatilag az történt, hogy az MNB adatai alapján 222,8 milliárd forintot buktak a befektetéseiken a hazai kisbefektetők. Ez majdnem annyit, mint 2020 márciusában a Covid-járvány kitörésekor. Tehát ekkora tőke kiáramlás történt. És mondok még egy adatot, hogy az európai, mert nyilván ez most a kelet-európai térségről szól a háború, de valójában az egész európai régióra ez rányomja a bélyegét, hogy januárban 15,5 milliárd euró távozott a befektetési alapokból, februárban már majdnem 60 milliárd euró távozott az európai befektetési alapokból. Itt a nagyon konzervatívtól a magas kockázatú részvényalapokig teljes a szortiment, és ez látszik, hogy ezeknek a pénzeknek a nagyobb része egyszerűen nem jött vissza, hanem ez becsatornázódott a mesterséges intelligencia részvényekbe, vagy akár indiai részvényekbe, az MSCI World cégeibe, és hát természetesen utat talál, de kelet-európai térség, és itt most kifejezetten nem mondjuk a romániai vagy a lengyel gyönyörű 2023-as eredményről beszélek, mert tényleg ott volt egy komoly részvénypiaci felívelés. Igen, szerintem annak nagyon nagy hatása volt annak, hogy 2022-ben összeomlott totálisan a piac. És onnan tudott feltápászkodni, és hogyha valaki abba egyébként befektetőként be tudott szállni, és tisztában volt a kockázatokkal, akkor meg is kapta azt a prémiumot érte. De egyébként ez a fajta tőkeallokáció, amit mondjuk az amerikai nagybefektetési házak tudnak leosztani ezekbe az országokba, és itt Magyarországot is figyelembe kell venni, ez még jelentősen nem érkezett vissza. És ez például, még egyszer mondom, a magyar piacon ez
tökéletesen látszódik. A magyar részvénypiacot össze lehet vetni mondjuk az amerikaival, vagy akár a lengyellel, vagy a románnal. Részvények, kötvényeknél tehát lesz valószínűleg egy ilyen pánikszerű árfolyamváltozás, viszont az ingatlanról mit lehet elmondani? Akik ingatlanban tartják a pénzüket, azért ott Magyarországon egy jelentős népréteg, nekik mit lehet mondani? Én még egy picit arra a részre ugye visszaugranék, és az ingatlanhoz szorosan kapcsolódik, hogy gyakorlatilag az orosz-ukrán háború után kialakult egy energiaválság. Mindenki emlékszik, 2022-ben soha nem látott mélységekbe zuhant az euróval szemben, meg a dollárral szemben a forint. Elszálltak az energiaárak, és hát természetesen ez berobbantotta az inflációt. Az inflációt mivel lehet letörni? Többek között azzal, hogy ugye szigorítok és kamatot emelek. Na most előidéztek egy recessziót, és ezáltal az ingatlanpiac elkezdett visszaesni. A fogyasztóképes keresletnek a lehetőségei csökkentek, ezáltal például aki ingatlan beruházásban gondolkozik, ingatlan kiadásban, az találkozhatott azzal a helyzettel, amivel az előtti 10 évben nem, hogy akár fél évig nem tudja kiadni az ingatlanát. Vagy például az ingatlan ára egyes helyeken, sőt azt lehet mondani az ország nagyobbik részében, akár kétszámjegyűleg csökkent. És az alkú pozíciója nőtt a vásárlóknak. Mit jelent ez? Hogy elég sok fóka van a piacon. Tehát, hogy ilyen hatásai lehetnek, és ez bármikor egyébként megismétlődhet, mert ha valaki az orosz-ukrán háború miatt fél, az szerintem nem az, hogy most az Andrássy úton orosz katonák fognak masírozni fél év múlva, nem ettől kell elsősorban félni, hanem az energia kitettség miatt. És hogyha ez megismétlődik, és fölmennek ezek a piaci árak, és mondjuk akár a barátság kőolajvezetékkel valami történik, amit ugye folyamatosan mind a két fél lebegtet, akkor nagyon gyorsan piaci összeomlás fog bekövetkezni Magyarországon. Hát ezt ugye már most is látjuk, hogy az amerikaiak figyelmeztetik is emiatt az ukránokat, hogy ne támadják az Oroszország belterületén lévő olajfinomítókat, mert hogy azzal komoly ellátási problémákat okozhatnak, és az egész világon felhajthatja az olajárát. Ugye nagyon aprónak tűnő dolgok, dróntámadás ukránok részéről, orosz belterületre, de ez az egész világon, még Magyarországon is megemelkedik, meg Amerikában emiatt az üzemanyagnak az ára, ami felhajtatja az inflációt, tehát viszonylag apró dolgoknak, mint valami pillangó hatáson nagyon nagy következményei lehetnek. És igazából ez szerintem megint visszautal magának a háborúnak a természetére, hogy ilyen nagyon kicsinek tűnő lehet, hogy ez a hír szintjén be se szivárok az embereket, tehát hogy bár egyszer csak azt veszik észre, hogy megy tankolni, ez már megint 20 forinttal drágább az üzemanyag. Mit tehet a befektető, ha háborúra készül, vagy akár akkor, hogyha ezzel nem számol egyáltalán? Milyen stratégiát lehet követni? Súlyozza alul a forintos eszközeit, és ezáltal, amit említettem is, a széles diverzifikációban keressen olyan eszközt, ami kevésbé kötődik az országhoz. Ingatlan, mert itt még arról nem beszéltetek, hogy igen, nyilván kihat az ingatlan piaci árak, meg az energiaárak arra, hogy mennyire tudod rentábilisan működtetni az ingatlan befektetésedet, de hogy azért az le van betonozva a földgolyó egy adott pontjára. Így van. Tehát, hogyha ott azon a területen van éppen háború, ahol az ingatlanod van, akkor az egy nem magaddal vihető. És pont ezért, mivel azért a 2020-as évek nagyon sok geopolitikai és független geopolitikai szakértők, ezt érdemes hozzátenni, 3-szor aláhúzni, szerint is a háborúk évtizede lesz, és már benne is vagyunk nyakig, akkor, és erre számítunk a következő években is, akkor az illikvid eszközökben tartott túlzott vagyon koncentrációja az hihetetlenül magas kockázati felárral működik. És ebbe beletartozik, mondom, ne legyen az, hogy most itt bombatalálatok érik a budapesti ingatlanokat, de hogy az imént előbb általam felvázolt eshetőségek bekövetkezhetnek, ennek az esélye egyébként szerintem jelentős. És ott áll bent, képzeljük el, hogy az ingatlan nem tudjuk tényleg kiadni, nem tudjuk eladni, viszont az élethelyzetünk megváltozik, és mondjuk szeretnénk Nyugat-Európába valami miatt menni, nem feltétlenül menekülni, hanem tovább menni, és nincs erre lehetőség. Tehát Magyarországon ez az ingatlan fétis, ez szerintem egyre több ember kezd, aki egy picit ebből a cipőből kilép, és objektíven szemléli az ő befektetési portfólióját. Egyre többen gondolkoznak abban, hogy lehet, hogy ez a fajta kitettség, ez túlzott, és érdemes csökkenteni. Mit tehet a befektető, Acsi?
Én 3 dolgot írtam föl így lépésről lépésre, hogy mi az, amit meg lehet tenni akkor, hogyha van egy erős elgondolásunk így a háború elleni védekezésre. Hát az egyik szerintem, ami így ilyen nagyon, ez egyen hátrébb lépünk, és akkor nem még konkrét eszközt választunk, hanem egyáltalán, hogy melyik országba helyezzük el. Ugye most, ami a híradásokból a legvalószínűbbnek érződik, az az, hogy a NATO és Oroszország között alakul ki egy háború. Hát ilyen nagyon kézenfekvő, hogy akkor nem egy NATO országban kell tartani a pénzünket. Ez legközelebb Ausztria, nincsen olyan messze. Ott még ugyanúgy lehet egyébként magyar adóelőnyt élvezni, de már nem egy NATO tagról van szó, és pont egy magyarországnyi távolsággal lesz arrébb a háborús konfliktustól. Az már szerintem egyébként egy nagyobb lépés. Lehet menni Svájcba is, de ott azért sok tekintetben macerásabb, nagyobb pénzre van szükség, nincsenek ugyanaz azok az előnyök, mint amit az unión belül így lehet élvezni. Szerintem ez egy lépés, amit meg lehet tenni. Félünk a NATO-Oroszország konfliktustól, akkor ne NATO tagországba tartsuk a pénzünket. Ez az egyik. 2 az, hogy elkezdhetünk gondolkodni semleges eszközökben. Ilyen lehet például, nem tudom, nemzetközi, például rövidtávú amerikai állampapír, nem tudom, kanadai állampapír, nem tudom, katari állampapír. Itt sem feltétlenül akkor hosszúak, hanem lehetnek akkor rövidebb időtávúak. Semleges eszköz lehet mondjuk egy amerikai közművállalat, mert arra talán nem sok hatása lesz annak, hogy a világ más oldalán háború alakul ki. És hát a harmadik, amit tehetünk, az, hogy hát háború pozitív, van ilyen szó, legyen, befektetéseket keressünk, amik így a történelmi ismereteink alapján kedvezően reagálnak egy háborúra, vagy az esetek többségére úgy reagáltak. Ilyen például lehetnek nyersanyagok, olaj, arany. Említetted ezt ha van egy házam, akkor azt nem tudom magammal vinni téglánként, hogyha futni hát kell. Hát nehéz, igen. Nem vagyunk csigák. Erről az jut eszembe, hogy amikor így a befektetőkkel, ügyfelekkel szoktunk beszélgetni arról, hogy a aranybefektetésből miért válasszanak, hogy ez fizikai legyen, vagy valami értékpapíron keresztül fektessenek be. Az a tapasztalat, hogy legtöbbször azok szokták választani a fizikai aranyt, mint befektetést, akik attól tartanak, hogy egyszer majd menni kell, és szeretnék még annak az árán is vállalni azt, hogy fizikai aranyuk van mondjuk Ausztriában, egy trezorban, hogy ez mondjuk alapvetően egy értékpapírhoz képest drágább, de hogy ez egy extra biztonságot ad, hogy nekik van egy olyan kézzelfogható, alapvetően örökértéket képviselő tárgyuk, amit az országon kívül is azonnal pénzért tudnak tenni. Úgyhogy ez egyébként pont az ilyen apokaliptikus forgatókönyvekre készülve az egy lépés lehet, hogy akkor tartunk nyersanyagot, akkor tartunk fizikai aranyat jelentősebb mértékben a portfólióban. Ezt mondjuk nem feltétlenül otthon tartom, hanem akkor egy trezorban és egy még biztonságosabb helyen. Ezt is akár szétosztom többfele. Szóval ezek azért mind olyan lépések, amit megtehetünk annak érdekében, hogy egyre több oldalról biztosítsuk magunkat egy elharapódzó háborús konfliktus esetén. Eléggé körüljártuk a témát. Van még benned gondolat, vagy meg vagyunk? Jó. Én meg annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy ha például értékpapírbefektetésben gondolkozunk, akkor ez egy ingatlannal szemben likvid befektetésnek számít. Tehát a legtöbb reakció általában egy háború esetén, vagy egy gazdasági krízis esetén, hogy mindent a párnacíhába, mert akkor tudok vele menekülni, itt van nálam. Ugye ez pláne Magyarországon ez a élénken él. De egyébként, hogyha például Ausztriába, vagy más országba befektetek, akkor ott is néhány munkanapon belül hozzá tudok férni rész vagy egész összeghez a befektetésemhez. Tehát nem kell az, hogy tényleg fizikálisan ott legyen, mert hogyha nem történik háború, és ennek a százalékos arányát mindenki döntse el, hogy hány százalékra teszi a háborúnak a valószínűségét, gyakorlatilag ezt a pénzt ott tudja tartani egy számlán, és az inflációt mondjuk tudja kompenzálni bőven, és még profitot is tud elérni. És hogyha esetleg adja az ég, nem lesz háború, akkor viszont bőséges profittal fogja megajándékozni őt a piac. Pont ehhez kapcsolódóan akartam kérdezni, hogy te az előbb egy nagyon extrém, elővigyázatos befektetőt írtál le. Mi az, amit veszíthet ezzel akár ez a személy? Hogyha nagyon elszalad mellette
a részvénypiac, mert egyébként a gazdaság az abszolút átáll egy konjunktúrába, és az a következő 10 év az arról szól, hogy a mesterséges intelligencia, meg minden egyéb más terület az így dübörög. Itt 2 válság után visszatérünk egy erős növekedésbe, ingyen lesz a hitel, mindenki nagyon boldog lesz, akkor azok a befektetők valószínűleg elég szomorúak lesznek, akik behúzták a féket minden oldalról, és tényleg így a partvonalról nézik végig az eseményeket. Én nem gondolom, hogy szélsőségesen kellene gondolkodni. Az sem, hogy egy háború esetén az alapvetően a legnagyobb vállalatoknak a működése nagyon drasztikusan megváltozna. Tehát attól, hogy az emberek nem néznének a YouTube-on videót, emiatt nem tudom, a Google-nek nem lesz pénze, nem használnák a Facebookot, szintén nem lesz ott pénz, emberek nem innának Coca-Colát, nem járnának McDonald'sba az egész világon. Szóval azért szerintem az, hogy a fogyasztás az egész világon teljesen kikopik, és ezek a nagy vállalatok egyszerre mondanak csődöt, azért azt én így most így ki tudom jelenteni, hogy szerintem ez totál lehetetlen. Kevés dolog az, amit úgy érzek a piacon, hogy nem valószínű, de ez oda tartozik, úgyhogy igazából itt a súlyokat kell megtalálni. Nekem így világossá vált a dolog. Ennek megfelelően, csak röviden összefoglalva, országkockázatról volt szó, tehát hogy egyrészt Magyarországot is sem érdemes túlsúlyozni, így a forintot is érdemes megfelelő helyi értékén kezelni. Országkockázatról beszéltél a NATO tagországok kapcsán is, az is egy jó ötlet lehet, hogy olyan országot érdemes választani, ami nem érintett a konfliktusban, vagy kialakuló konfliktusban. Ausztria például ilyen, a nálunk történő konzultáción keresztül egyébként Ausztriába lehet befektetni, úgyhogy itt a tökéletes lehetőség a leírásban található link használatára. Aztán lehet ilyen kisebb kockázatú eszközöket is választani defenzív módon, állampapírok más kontinensről, és így tovább. És hát a háborúból profitáló befektetések is segítséget jelenthetnek, amik ilyenkor általában föl szoktak futni átmenetileg, vagy akár tartósabban is. Ez volt ez az adás. Hát köszönjük szépen a figyelmet, a viszontlátásra, a viszonthallásra. Feliratkozni ér, like gombot nyomni szerencsés, hozzászólni érdemes. A viszontlátásra, a viszonthallásra. A viszontlátásra. Peace. Ez volt a Pénzbeszél, az Investmentors podcastje. Ha tetszett, iratkozzon fel ön is, hogy ne maradjon le a legújabb felvételekről. Give peace a chance, és akkor az megy, give peace a chance. Ennyi. Ja. Jó, akkor beszélj, és beléd vágok. Ezzel. Annyira tetszik. Szerintem van még egy gondolatod, Csabi. Ebből vágjál valami jót össze.